Dini a játszótéren. Dinike, a csúszdára is menjél. Jól van. Jól van, óriás bébi Dinike. Menjél. Gyerünk, Dini. Nagyon nehéz. Jaj, kicsi Dini, ki kell jönnöd. Csak lassan elmássél. Óvatosan, Dinike. Vigyázz, veled magadjon. Az mi? Jó, Jó, Dini, hát nem igaz. Miért nem csinálnak nagyobb ilyet? Jaj, Dini, Dinike, ne szomorkodj! Hába kücsike. Ne szomorkodj, Dinike. Jól van, Dinike. Most mit játszak? Menjél, próbáld ki ezt a libikókát. Oda, abba peregel, fiúzza! Akkor próbáld ki ezt a mászomokát, Dinike. Miért? Egyedül. Én az nagyoknak való, tényleg. Jaj, ez nagyon veszélyes, Dinike, ez is nagyoknak való. Jaj, hívnak.